Hello girls and boys, this is the 7th video of my Hungarian alphabet and sounds video series. In this lesson, first you will learn how to pronounce the letter O and O, and then you will have the opportunity to practice them with 238 words that have the letter O and O. For example, ott, orvos, ók, szó, folyósó, nyomozó. And after that, you can practice with some Hungarian sentences that have a lot of O and O sounds. Use the video chapters on the timeline if you want to skip the parts. Okay, so how to create O and O sounds? First of all, you have to know that the O with no accent and the O with one accent are totally the same sounds. They are just shorter and longer forms of each other, as opposed to O and A, because O and A are totally different sounds. So basically, if you know how to pronounce the short O, then if you just hold it a bit longer, you'll get the long O. I have to mention that the O sound pair is totally different from the Ö sound pair. As a Hungarian teacher, I know it is weird for students, especially for English speakers, since you only have one circle-shaped letter in your alphabet, the O. Remember this: two dots, Ö, will always go with two accents, Ö, and nothing, O, always goes with one accent, O. By the way, it will be true for the ü and uu vowel pairs as well, but that's a topic for another lesson. I already made a video where I'm showing you how to pronounce the ö sound. That video is very similar to this one, except it is about the ö sound. Look for the link in the description. So, how do you create the o sound? Your tongue should be roughly in the middle vertically, round your lips, and make it tight. For example, your lips will be less tighter for the ö sounds. Look at my mouth. O, O. Pretty tight, yeah? Now look at it when I do the ö sound. Ö, Ö. O, O, Ö, Ö. Hopefully you can see that the O sound requires tighter lips than the Ö sound. But let's not overthink it. You will fine-tune it as we practice the words together. Just try to mimic me. But before we start, one more thing about spelling. It is good to know that words that end with O sound will always use the long O at the end. Ló, mosdó, mogyoró. Without further ado, ok, ok, ól, ól, ón, ón, óv, óv, orr, orr, ott, ott, old, old, olt, olt, ont, ont, oszt, oszt, okol, okol, okos, okos, ókor, ókor, oson, oson, ózon, ózon, ólom, ólom, orosz, orosz, orvos, orvos, ostor, ostor, omlós, omlós, otthon, otthon,
oszlop, oszlop, olykor, olykor, ostrom, ostrom, bor, bor, bot, bot, tok, tok, rom, rom, por, por, kor, kor, kór, kór, hol, hol, lop, lop, szop, szop, kód, kód, toll, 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 hoz, hoz, mos, mos, lóg, lóg, fok, fok, fog, fog, fogorvos, fogorvos, sok, sok, sor, sor, hogy, hogy, nyom, nyom, kosz, kosz, koszos, koszos, bók, bók, csók, csók, pók, pók, hód, hód, jól, jól, jobb, jobb, rossz, rossz, for, for, polc, polc, porc, porc, gyors, gyors, bors, bors, hord, hord, rongy, rongy, hold, hold, zsolt, zsolt, borz, borz, csont, csont, nyolc, nyolc, most, most, volt, volt, bolt, bolt, domb, domb, comb, comb, lomb, lomb, folt, folt, folyt, folyt, drót, drót, pont, pont, ponty, ponty, mond, mond, gomb, gomb, sport, sport, dob,
dob, dobol, dobol, gond, gond, gondol, gondol, gondoz, gondoz, forog, forog, doboz, doboz, fogoly, fogoly, csokor, csokor, kopog, kopog, rokon, rokon, kotor, kotor, bokor, bokor, torok, torok, homok, homok, bohóc, bohóc, komoly, komoly, pofon, pofon, csorog, csorog, zokog, zokog, torony, torony, tocsog, tocsog, locsol, locsol, jósol, jósol, szobor, szobor, szoros, szoros, ropog, ropog, mocsok, mocsok, mocskos, mocskos, dolog, dolog, dolgozó, dolgozó, gonosz, gonosz, bozont, bozont, bozontos, bozontos, bozót, bozót, sólyom, sólyom, morog, morog, mozog, mozog, gyomor, gyomor, mosoly, mosoly, mosolyog, mosolyog, csoport, csoport, fontos, fontos, pontos, pontos, morcos, morcos, homlok, homlok, horkol, horkol, bolond, bolond, bolyhos, bolyhos, boldog, boldog, szolnok, szolnok, Sopron, Sopron, Pozsony, Pozsony, gomolyog, gomolyog, toporog, toporog, toboroz, toboroz, kolompol, kolompol, dorombol, dorombol, ropogós, ropogós, borongós, borongós, csókolom.
Csókolom. Jó. Jó. Tó. Tó. Szó. Szó. Só. Só. Hó. Hó. Ló. Ló. Póló. Póló. Orsó. Orsó. Olcsó. Olcsó. Olló. Olló. Csóró. Csóró. Folyó. Folyó. Mohó. Mohó. Bogyó. Bogyó. Csomó. Csomó. Holló. Holló. Forró. Forró. Fogó. Fogó. Komló. Komló. Ondó. Ondó. Motto. Motto. Lottó. Lottó. Lotyó. Lotyó. Osztó. Osztó. Mosdó. Mosdó. Mozgó. Mozgó. Borsó. Borsó. Hordó. Hordó. Vonzó. Vonzó. Folyósó. Folyósó. Robogó. Robogó. Dobogó. Dobogó. Poroltó. Poroltó. Sorompó. Sorompó. Koporsó. Koporsó. Nyomozó. Nyomozó. Sószóró. Sószóró. Óda. Óda. Oda. Oda. Odú. Odú. Óra. Óra. Óta. Óta. Ovi. Ovi. Óvoda. Óvoda. Óvónő. Óvónő. Óvodás. Óvodás. Olaj. Olaj. Olvas. Olvas. Oldal. Oldal. Óceán. Óceán. Óriás. Óriás. Óvszer. Óvszer. Óvadék. Óvadék. Ostoba. Ostoba. Olasz. Olasz. Ország. Ország. Olaszország.
Olaszország, Oroszország, Oroszország. Csoki, csoki. Csokoládé, csokoládé. Szoba, szoba. Boka, boka. Zsidó, zsidó. Vonat, vonat. Hónap, hónap. Holnap, holnap. Város, város. Honnan, honnan. Hova, hova. Bogár, bogár. Kosár, kosár. Bútor, bútor. Három, három. Bogrács, bogrács. Disznó, disznó. Korán, korán. Mondat, mondat. Rohan, rohan. Szomjas, szomjas. Vacsora, vacsora. Bocsánat, bocsánat. Kocsonya, kocsonya. Koponya, koponya. Borotva, borotva. Katona, katona. Szomorú, szomorú. Boszorkány, boszorkány. Adó, adó. Dió, dió. Ajtó, ajtó. Alsó, alsó. Autó, autó. Bíró, bíró. Apró, apró. Kagyló, kagyló. Hol olvas az olasz? Hol olvas az olasz? Hol olvas az olasz? Óvom az okos bohócot. Óvom az okos bohócot. Óvom az okos bohócot. Sok homokot hoztok a dombról? Sok homokot hoztok a dombról. Sok homokot hoztok a dombról? Mondd, sok fogorvos szokott ollóval osonni? Mondd, sok fogorvos szokott ollóval osonni? Mondd, sok fogorvos szokott ollóval osonni? Nyolc morcos pók lóg ott, ahol az orosz orvos és a bolond nyomozó egy mocskos foglyot pofoz. 8 morcos pók lóg ott, ahol az orosz orvos
és a bolond nyomozó egy mocskos foglyot pofoz. 8 morcos pók lóg ott, ahol az orosz orvos és a bolond nyomozó egy mocskos foglyot pofoz. Van a videóhoz leírat és szólista? Igen. Csatlakozz a fizetős Patreonomon a támogatóimhoz, és hozzáférsz. Remek! És mi van a következő videóban? Jó kérdés. Az OO és ÖÖ betűk összehasonlítása. Minimál párok, mint torok, török, bor, bőr. És néhány szó, amelyben OO és ÖÖ betűk is vannak, mint vörösbor. És ne felejtsétek, a gyakorlat teszi a mestert.